Török Andrásné, Török Eta vagyok, népiparművész. 55 éve foglalkozom a hetési hímzés gyűjtésével, feldolgozásával. Ezt tartottam életcélomnak, és ez lett az életművem is. Nagyon szeretem ezeket a hímzéseket, mert csodálatosak, és a magyar hímzések tekintetében országosan az első helyen állnak. Tehát úgy technikailag, mint a kincsben. Nagyon örültem, amikor felkértek Szlovéniába, a Moravidéki Magyarsághoz, hogy tanítsam, és mindent elértem, amit szerettem volna. Az eredményeket fogjuk látni. Életem legnagyobb álma vált valóra, és ahogy Titro mondta, csodák ott vannak, ahol hisznek benne, és ahol azt meg is dolgoznak érte. Hát így történt ez itt, Moravidéken is. Csodák születtek, mert hittek, és sokat dolgoztak ezért az emberek. A hímzésekről, női és férfi viseletekről fogok én most beszélni. Tudni, csak ezek voltak, régen nem volt a lakáskultúrában. Kis terítő, nagy terítő, sajnálták is volna kirakni. Inkább szőteseket használtak. Manapság már használják a lakáskultúrában. Díszítik vele lakásaikat. Elsősorban a hetési öltözet az, ami kiemelkedő, és női viselet, és azt mutatom be először, pedig tudom, hogy a férfi oldalbordájából születtek a nők, de most nem a férfiakat teszem előtérbe, holott az ő munkájuk, az ő létrehozott, illetve viselt öltözetük is egyenértékű és csodálatos, ugyanúgy, mint a női. A nők nagyon szépen, díszesen öltözködtek, de finom eleganciával. Tehát nem cifrán, mindig megvolt az összhang, a diszharmónia. Olyan érzéke volt a hetési népnek, hogy a mai kultúrában megcsodálja az ember, és elgondolkodik rajta. Láthatjuk itt a hetési öltözeten, én most először kezdeném a válkendővel. A válkendőt, ami csodálatos darab, rengeteg munka van benne. Meg kell nézni, hogy alkalmazták a színeket. Az első felében, évtizedekben tiszta fehérrel vartak. Utána jött a fehér-piros, kevés pirossal, fehér. Volt például fodros szélű válkendő, amit saját kezüleg nagyon rafinált öltésekkel készítettek el, és húzták meg az anyagot. Öltögették egyenként az anyagot fel a másik anyagra, tehát a kendőre. És ezen a kendőn mindig a szélén volt a minta. Tehát nem a közepére tették be, és nagyon föl a mintát, hanem pont a szélére, ahol kezdődött vagy a csipke, vagy a fodor, ebben az esetben a fodor. Itt lyukhímzést látunk, amit nagyon szerettek, a magas hímzést, alátöltöttek, attól lett magas, és a maga egyszerűségében gyönyörű és szinte kirívó. A szélén a fodornak horgolást látunk, vagy saját kezüleg készítették, ebben az esetben is úgy van ez, vagy bolti csipkét vettek rá. De szélét általában mindig kis pirossal kontúrozták körbe, horgolták, mert az emelte ki. Tehát annyira nagy volt az ízlésük, az érzékük ezekhez a
dolgokhoz, hogy mindent kitaláltak, csak hogy szépek, mutatósak legyenek. Az öltözetnek tehát ez volt a válkendője. A másik komoly darab az a bokrosullyú ing, ami szintén ráncolt. Ez is nagyon-nagyon munkás volt, és ők abban az időben mindent kézzel ráncoltak, kézzel csináltak. És az ujjára, ami könnyéken felülért, és ott olyan szép buggyost mutatott, a kendő alól kilógva. Azt díszítették, de nem csak hímzéssel, hanem szőttessel. Mi úgy szövetjük ezt lentibe a Hácskó Zsuzsánál, de régen a csetótok hordták, árulták, és csetót, szőttest tettek ide, és ahhoz varták a hímzést a hetési asszonyok, mint például itt is látni ezt a gyönyörű bújtatással, pettyezéssel a bújtatásban, pettyezéssel, piros pettyezéssel, és az ujja végén. Tehát ezt ingnek hívták, ők nem blúznak, mint mi. A blúz ingujjának a végén pedig varrott csipke, kézzel varrott csipke, ami szintén munkaigényes, és nagyon nehéz készíteni is. Hát ennyiből állt, és az elejét kötővel, vagy fehérrel, vagy pirossal, vagy éppen gombolással készítették el. Volt a szoknya, ami szoknya nagyon bő volt, és ráncolták. Kézzel szedték a ráncot össze, és azt varták el. És bő volt nagyon a szoknyájuk. Ez alá alsó szoknyákat is vettek, és különösebb megoldása ennek nem volt, majd a másik szoknyán fogom mutatni, hogy készítették el, hogy mindig alakuljon, ne a nő alakult át vékonyról kövérre, de hogy föl tudja venni a szoknyát, kötővel látták el, és akkor a kötény eltakarta azt az üres hasrészt. És így örökké tudták hordani. Na most ehhez van például ez a kötény, a hetési híres és egyedülálló Magyarországon is. Csak hetésben találhatók ezek az ingek is, és ezek a kötények is fekete klottra, vagy vékony fekete selyemre készültek. De nem volt kikötés, hogy most csak klott sejem. Mindig alkalmazkodtak, ahogy mi is a mai világban, hogy amit kapunk, csak az anyag megfeleljen a ráncolásnak, hisz ezt is ráncolták. Ráncba szedték, úgy mondják. És a szélét is díszítették, meg az alját is. Általában ezek a rózsák úgy hívták, hogy körrózsa. És ezek mentek a kötényeken, és a színeibe nagyon színeztek, fehér, kék, rózsaszín, sárga, zöld színeket használtak. És amikor nagy rózsás kötényt vartak, az alján volt a nagy rózsa körbe, akkor ezek a színek követték egymást, tehát kergetőztek egy rózsán belül, ami az első rózsa volt például fehér, a másodiknál kék, az az első rózsánál belül kék volt, de már a kék rózsánál a következő rózsaszín rózsának a színe. Tehát gyönyörűen kergetőztek, egymást követték a színek. Nem volt unalmas, még azzal is tarkították, és rendkívül szép és ízléssel, odaadással. Na most ezeket
magas hímzéssel varták, ahogy itt is látni, nagyon betöltötték, nem lazán, és a szélét mindig slingölték. Slingel varták, és általában a szélén a pettyeket is pirosra varták. Mindig több volt a hetési kötényben a piros szín, mint a többi szín. Tehát ez volt a domináns. Ez egy másik feldolgozás. Ugyanaz a hetési kötény, a későbbi stílus már nem az az első generációs, hogy úgy mondjam, mondjuk 1800-as évek végétől kezdődtek a hetési kötények, ugye 860-tól, és akkor később ki is ment a divatból, a Trianon miatt is, meg egyéb problémák miatt. Ez egyenes a széle, de itt is slingelt, és itt is a rózsák mennek, itt megjelennek már ebben a kötényben a tökmagok, amit hát tökmag termelő nép lévén hasonló elnevezték tökmagosnak. Ugyanígy a közepén is, mert a kötények közepét mindig díszítették egy sor, vagy akár több soros tökmaggal is. Miért? Nem éppen díszítésképpen, hanem nem volt dupla széles anyag, szűk anyagot össze kellett oldaniuk, és hogy ne látszódjon a varrás. Tehát megszépítik, felöltöztették, és ezt varták közé szépen tökmag mintával. Megjelenik itt már a geometria, a mértanias, ami nagyon jellemző, de a körrózsásoknál is, hisz az is egy kör, mértanias, nem csak a szabadrajzú rozetták például. És megjelenik, és csodálatosan keretezi, összefogja az egész kötényt. Ebben az esetben, mivel a hetésinek színe a fehér, kék, piros, ebben az esetben, hogy sokféle kötényünk legyen, ezzel a színnel színesítettük. Szabad ezt készíteni, ha nem, kimondottan rekonstrukciót csinálunk. Még a nőknek a konykötőjük, ők kontyos asszonyoknak is hívták őket, mert ilyen fakaritákából készítettek egy műkontyot, és akkor az alá kötötték szallagszerűen, és hátul lógott le a hátokon, a ráválkendő felső részére. Tehát ezzel is díszítették saját magukat, de volt a pacsa, amit nem tudok bemutatni, múzeumban található darab, de ott sincs összehajtogatva, mert 24 hajtogatással lehetett elérni azt a sátoros, szép, fejre eső és várra hulló, szintén hímzett darabot, amit meghalt az a néni 900-as években, aki egyedül ezt készítette, és azóta ezt senki nem tudta megtanulni, ő nem adta át, viszont az könyvben bent van, de képtelenség 8-10-ig tudom én is csak elhajtogatni, 24-ig nem. Jön egy másik fajta kendő, ugye ott volt a fehér, piros, itt a kék, piros, fehér. És ez már horgolt rojtal van. Általában a horgolásuk majdnem mind egyforma volt, egy kis változtatással, de ahányat én láttam, mind variációk egy témára. És
felismertem azt is, hogy a hetési asszonyok nem maguk készítették saját maguknak, csak kevés esetben ezeket az öltözeteket, hanem úgy varatták, varró hímzőasszonyokkal. És arról külön varta a kihímzett dolgokat valamelyik asszony, aki csak azzal foglalkozott, és tervezéssel. Külön varta, horgolta a csipkét egy asszony, specialisták voltak. És szegő azsurozva van minden válkendő. Itt is szépen látni az azsurt. Ez is egy nagy munka, és a sarkába itt is látjuk, mert néha látok rossz tervezés, ide beteszik a mintát, ilyen széles, fehér szél van, azt nem szabad, mindig itt lent volt a minta, és a minta az hozzánőtt szinte a végéhez, tehát annak egyesülni kellett. Tehát még ehhez is olyan érzékük volt, hogy csoda. És itt lukhímzést látunk, magas hímzést, és pettyezésekkel díszítették, dobták még föl ezeket a leveles rozettákat. A minta a hátukon ment csak végig, a vállukig tehát. Nem vitték végig az elejét. De voltak válkendők, mint ez is például, hogy, és így is kérték ezt tőlem, hogy tervezzem, hogy a kötőcsücskébe is nyomjam bele, mert abba is volt a régibe. Ez egy életfás minta. Mi így hívjuk, vagy virágtő. De van, akitől én hallottam, és nagyon tetszik, ez is muravidéki specialitás, aki ezt úgy nevezte el, hogy családfa. És ez nekem nagyon tetszik, mert az életfa is valóban, ugye egy családfa, egy generáció, és hogy családfa, hát ez csodálatos, igen. No most jön egy másik variációja a blúznak, ahol a rozmarin ág, a rozmarin ágat, mert nagyon szerették férfi hímzéseken is, nem csak nőin, a rozmarin ágat. Itt például rozmarin ág szerepel az egyik ingen, női ingen, és középen a pettyezés vagy gyöngyözés, és a szélén szintén kétsoros varcsipke. Ezt a szoknyát, ról beszéltem az előbb erről is, hogy miért varták így. Hát itt van a példa, elől hasított volt, lehet, hogy terhes lett éppen a hölgy, és akkor itt kötötték meg középen. Na most ez arra volt jó, hogyha hisztak, akkor akkor úgy kötötték meg, hogy tudták ordani, mert egy rés is volt itt, a kötény eltakadt. Praktikus, mert praktikus név volt a hetési nagyon. Nagyon sokat lehetett, én is tanultam tőlük sokat. Szintén ugyanúgy ráncolt, de voltak olyan szoknyák is, ami nem egy színben mentek végig, hanem kevés van ugyan a múzeumban, de kiállításon is van, Muraszombaton is állandó hogy alátettek vagy pirosat, vagy zöldet. Alá varadtak, mert ez még kitartotta, keményítette. Meg ahogy billent, úgy kilátszott olyan szépen. És vagy zölddel, attól függ, mit volt a domináns szín a szoknyában. No, egy másik kötény,
Igen, és még ehhez tartozott az előbbi garnitúrához. Ott nem jetkendőnek hívták, és nem is volt belőle sok, hanem kézbevalóként. Mentek templomba, stb. Letakarták vele imakönyvet. Vagy kézbe vitték szépen így, de megvolt annak is a módja, nem így összegyűrve, stb., hanem így szépen így összefogták. És olyan szinte urasan, mint egy redikült vitték magukat. Ez volt az ő kézbevaló kendőjük. Ez a kötény szintén az egyik kedvencem, mert itt már visszafogottabb színek vannak a kötényben, de nagyon szépen harmonizál a fehér, kék, zöld. Ez a félrózsásunk. Félrózsás, de ugyanúgy slingölt, és alján a pettyezés, és magasimzés. A tökmag szintén, nekünk ez nem lenne kötelező, mert nincs már dupla széles anyaggal dolgozunk, nincs varázs, de kár lenne elhagyni, mert olyan szép ott elő. És oldalt is követi összhangban, nézzük meg, követi az alatti színeket, tehát összefogja. A férfi viselet az sem volt szegényebb, mint a női. Általában vagy az édesanyja varta ki a fiúnak, vagy pedig a mennyasszony, amikor vőlegény volt. És a vőlegény ingek, ahogy említettem az elején, az első hímzés több évtizedig tiszta fehér volt, és átment piros-fehérbe, majd piros-fehér-kékbe. De érdekes módon a férfi viseletben sose tettek kéket, csak piros-fehérrel színeztek. Az se olyan nagyon díszesen, hanem módjával. És ez a viselet már az, amikor ugye színesedett piros-fehérrel. És vőlegény ingnek, de ünnepnapokon is hordták természetesen. De tényleg jó állapotban vannak a múzeumban. Tehát látni, hogy ezt mindenhova nem vették föl, vagy éppen templomba mentek. És itt látjuk gyönyörűen, hogy az ing szabását is, ez válfás és húzott ingúj, ráncolt, húzott, így is jó mondani, vagy megjegyezni úgyis, a hátulja is, ilyen vastag szövésekből volt, mint ez az ing is, nagyon durva, szinte testet bántó a mai embernek, és a rozmaring ág fut középen. Rozmaring ág pettyezve vagy gyöngyözve, pirossal. A mértanias, geometrikus háromszög, abba bújtatás és piros pettyezéssel. A levelek, azok pedig magas hímzés. Tehát nem csak betöltjük, alá is varunk. Az elején volt általában nagyon díszesen, a múzeumi darabokon szinte az egész elejét befogta. Olyan sorokba rakták, olyan volt, szoktam mondani, mint egy erdő a fákkal, hogy egymás mellett a fák, és összeér. Tehát megmosták, ez teljes eleje, tiszta hímzés volt, gyönyörűek voltak. Ezek ugye bemutatásra készültek, és a szakkörök hordják. Több helyre föl is veszik, úgy tudom többen. És mi már változtatunk, nem utánozzuk azt, mert nem rekonstruálunk, hanem tervezünk is. Ez is egy tervezés. A galéria is hímzett volt, rajt volt, vagy nem volt, olyan is lesz. Ezen rajt volt a varcsipke, gyönyörűen. És szintén ez a háromszög,
alakú geometrikus minta. A szőttes, és itt is a rozmaring ágnak egyik fele, mert ide olyan széles nem kell. Tehát ez a férfi ingnek a mancsettája. Az egyik. A másik, ez egy legénying fiúcska. Ez szintén hasonló, de mégis más mintázatokkal. Itt is nagyon jól lehet látni azt, hogy a mértanias, ez a csoda, hogy a mértaniassága, hogy mértanias háromszöget, egyenes vonal, rombusz alakú. Hogy csodálom, hogy ők ezt így tudták. Mi nem találtuk volna ezt ki. Ahogy ők, állítom, hogy nem tudtuk volna kitalálni. És ebbe is ugye kevés pirossal, több a fehér, éppen ezért a gallérba is úgy alkalmaztam a tervezést, hogy visszafogott legyen, ott már kevesebb, még kevesebb a piros. De ugyanaz a minta köszön vissza, csak szükebbbe, nem szélesbe, alkalmazkodva a gallér nagyságához, és ezen nincs varcsipke, mert nem volt minden esetben, ez se igényelte. Az ujján ugyanaz a minta, ez a rombusz alakú, és fölül lezártuk egy soros bújtatással, és itt sincs már varott csipke, mert nem akartuk túlzásba vinni a díszítést. Még nagyon fontos, hogy az ingek eleje mindig le volt zárva, és zárópántnak hívták. Lezárták, és annak pontosnak kellett lenni, hogy mintától mintáig érjen, ne lógjon ki, ne bent helyezkedjen el, és nagyon precízen csinálták. Őseink is, mi is így. Tanuljuk, megcsináljuk, nem is szabad másképp. És akkor jött a férfi viselet, a férfi viseletnél, hát a gatya, ha ma valaki gatyát mond, úgy illetlenségnek tűnne, de gatyának hívták, meg gatya volt valóban. Ez is egy jól megtermett, nagy darab férfi emberé volt, de soványok is ilyet voltak. És még ez nem is túlzás, mert volt 2 szeles, 3,5 szeles, 4 szeles gatya is Csentébe például. És ezt hordták a férfiak, az inget húzták ebbe bele. Az alját, ezen nem volt dísz, hanem az alját szálszorító öltéssel fogtuk le, ez volt a dísze, meg a rojtozáshoz kellett, hogy kihúzzuk a rojtot, és ne foszoljon, hanem azt tartja a rojtot. Hát ez egy bőséges gatya. Na, és akkor a kötény. Hát ez szintén a férfi embereknek volt egy nagyon szép disze, illetve ez öltöztette őket úgy, hogy hát egy szálgatyába, olyan, mintha azt mondanám, kiment egy szálgatyába. De nem volt felöltözve. Na, ez volt hozzá, és ez csak szőttes volt. Szőttes volt, és csak az alján volt. És itt is az alját szegőazsúrral szegjük, vagyis hímezzük, és utána rojtot készítünk rá. Az kötény mindig egyszerűen volt megvarva. Többféleképpen, de a legegyszerűbben volt. Ott fönt nem cicáztak a köténynyel, és az hozta meg az egész összhangot, tehát az ing, a gatya, a kötény, és legfölül keresztbe vetve. Elég érdekes, és nehéz is felfogni, de ilyen rövidek voltak a pántjai a tarisznyának,
És ez is mindig szőttes volt. Vagy maga varta meg az asszony, mert volt otthon házi szőttese, vagy pedig hát szövették, mert akkor még sokan szőttek. És hegyre is ezt hordták, de ünnepre is így viselték, és akkor ebbe tette bele az boros üveget, stb. Vagy éppen a kaját, amit ment és elfogyasztott. Még annyit, hogy ahogy mondtam, én egy csodának tartom ezt a hetési öltözetet, és nem ismerek ennél szebbet, nem vagyok elfogult. Nem hiába azt mondta egy hetési férfi ember, hát a saját logikájuk, ugye, férfiaknak, hogy egy asszonynak, egy embernek ahány lánya, annyiszor ég le a háza. Mert annyi vagyon olyan sokba került. Tudnélik, vagy megfizették, ha tudták, vagy pedig lopkodták a terményüket, tojásukat, eladták az asszonyok, úgyhogy a férfi ne tudja, és abból kellett neki. De megérte, hogy erre vetemedtek, mert megmaradtak ránk az utókornak. És amit még szerettem volna befejezésképp elmondani, hogy a legszebb gondolatot Sági Károlytól olvastam. Azt, honnét tanulta mindezt ez a nép? Híres mesterektől? Iskolába? Nem. Saját magától, ahogy a madár tanul meg dalolni, énekelni.